a Sziszi névnek története van. Most is egy Sziszi kiállításban vagyunk, de ilyen pici múlt, hogy nem Lizi kiállítás, hiszen gyerekkorában két beceneve volt Erzsébetnek, Sziszi és Lizi. A Sziszi megnevezés azért azt gondolom, hogy a Romy Schneider-féle filmnek köszönhető döntő részben ilyen szinten elterjedt. Üdvözöllek, Erzsébet! Sziszi 16 évesen ment feleségül első Ferenc Józsefhez, aki első látásra beleszeretett. Így lett Erzsébetből osztrák császárné és magyar királyné. Az édesanyjának volt is egy ilyen gondolata, hogy Sziszi az óvodából került a császárnéi pozícióba. Alapvetően egyébként nem Sziszi-ben gondolkodtak, hanem Sziszi nővérében. De hát végül is máshogy alakult a történelem. A királyné messze földön híres volt arról, hogy kínosan ügyelt az alakjára. 172 centis magasságához a súlya sosem volt több 50 kilónál. Sziszi a saját testére úgy tekintett, mint egy műalkotásra. Halálakor volt 55 centis a dereka. Mennyasszonyként 47. Ehhez rengeteg sport kellett. Volt olyan, amikor napi 10 órát sétált. Volt, amikor 200 kilométert lovagolt. Ezzel párhuzamosan azt is tudunk, hogy Sziszi imádta a bajor kolbászt. Amikor kicsit sokat evett a bajor kolbászból, akkor másnap viszont csak 6 pohár tejet ivott. Sziszi nagyon hiú volt. 35 év fölött nem engedte magát se lefesteni, se fotózni. Bizonyos paparazzi fotók készültek róla, de ő maga nem engedélyezte. Úgy gondolta, hogy 35 év fölött már elkezd csúnyulni, és nem akarta, hogy a világ lássa ezt a folyamatot. Sziszi haja is királyi bánásmódban részesült, ugyanis egy külön stáb foglalkozott a bokáig érő hajkoronájával. Egy dolog azonban nagyon zavarta a külsejében, ezek pedig csúnyácska fogai voltak. Sziszi, kedvesem, hát mi van veled? Ma miért ülsz itt ilyen szomorúan? Nem úgy nézel ki, mint egy boldog mennyasszony. Nagyon-nagyon-nagyon sok jelenség van egymás mellett az ő lelkében. Tehát egy visszahúzódó személyiség volt, de azt is tudni kell, hogy 50 fölött a vállára egy tetoválást csináltatott. Egy horgonyt. Ugye nagyon szeretett utazni, nagyon szeretett hajón lenni, és úgy döntött, hogy ennek tiszteletére, ennek örömére csináltat egy tetkót. Tehát ez is mutatja, hogy mennyire érdekes, izgalmas személyiség. A királynén időskorára elhatalmasodott a depresszió. 4 gyermeke közül 2 is elveszített. Egyedül utazásai nyújtottak neki vigaszt, ám épp az egyik során, miközben a Genfi tónál hajókázott, merénylet áldozata lett. Sziszi ezt a ruhát viselte, amikor a gyilkos merénylet történt. Ezen a ruhán látszik is a szúrásnak a nyoma is. Ugye tudjuk azt, hogy egy olasz anarchista, Lucchini szúrta le egy reszelővel, de ez egy olyan ruha volt, ami olyan szinten összetartotta Erzsébetet, hogy 100 métert még tudott sétálni, még fel tudott menni a hajóra, és a hajón lett rosszul. Nyilvánvaló volt, hogy menthetetlen a királyné. Ezek voltak az utolsó szavai, hogy mi történt velem. És magyarul mondta, tehát magyarul hangzottak el az utolsó szavai. A halál előtt egy nappal azt mondta, hogy őt annyi szörnyűség érte az életében, hogy igazándiból már nincs túl sok értelme az életének, és hogy abban bízik, hogy a szíve nyílásán keresztül távozik majd a lelke. És ez egészen hátborzongató. A 19. század második felében Sziszi egy celeb volt, egy popstár volt. A mi generációnk talán Dianával tudja egy picit párhuzamba állítani, hiszen két tényező nagyon fontos, amikor erről beszélünk, hogy miként alakult ki a Sziszi kultusz. Az egyik a szépsége, másrészt pedig a halála. 61 évesen halt meg, de az olyan szinten megrázta a világot, hogy lényegében mind a mai napig ezt nem tudják az emberek feldolgozni, hogy miért volt erre szükség, de ezzel párhuzamosan pedig ez, hogy nem tudjuk feldolgozni, ez erősíti a kultuszt, a Sziszi kultuszt.